nem mondaná el, de nekünk sokat jelent az ő személye és az, amit ő tett értünk, ugyanis december 1-én lesz 17 éve, hogy először az ő vezetésével, közreműködésével volt az első Fülöp-kurzus Nagyváradon, aminek nyomán megalakult a közösség, és az azt követő néhány évben még jó néhány Fülöp-kurzusra jött és segített, addig mi magunk is belejöttünk, és meg tudjuk már tartani önállóan is. Úgyhogy Isten után gyakorlatilag ő az, akinek köszönhetjük, hogy a közösségünk megalakult. És hát ennyi év óta még nem feledkezett el rólunk, és szívesen eljött, pedig nem itt a szomszédban lakik, hanem Marosvásárhelyen. Úgyhogy ezúton is kérem a Jóistent, hogy áldja meg, és fizesse meg a fáradtságát, meg mindent, amit tett azért, hogy eljöhessen, és akkor meg is hívom, hogy jöjjön és szóljon hozzánk. Ide bele, jó? Csak azt hiszem, hogy nem harapja. Készül a hangfelvétel, ugye? Na jó. Rendben. Igen, sőt. Na testvérek, akkor ha jó tanítást akartok, imádkozzunk. Úr Jézus, hálát adunk neked Véci testvérünkért, és köszönjük, Uram, hogy elküldted őt messzi földről, hogy szólj rajta keresztül hozzánk. Kérlek, Uram, hogy töltsd be őt a te drága lelkeddel, és valóban szólj rajta keresztül. Szólj az értelmünkhöz, és szólj a szívünkhöz is egyaránt. Adj, Uram, nekünk is nyitott szívet, nyitott fület, hogy meghalljuk mindazt, amit mára készítettél számunkra. Köszönjük, Uram, hogy itt vagy, és te cselekszel. Amen. Amen. Köszönöm. Mindenkit szeretettel köszöntök én is. Ha időnként nem hallatszik, akkor jelezhetek, mert nem vagyok szokva, hogy a mikrofonnal. Nálunk a teremben nem annyira szükséges. Ezért megtörténik, hogy eltávolodok, és akkor nem biztos, hogy halljátok. Még feljebb. Így jó? Na, reméljük, hogy jó lesz. Ha nem, akkor integessetek, vagy szóljatok nyugodtan. Legfeljebb elfelejtem, mit akarok mondani, de majd eszembe jut. Nagyon röviden szeretnék imádkozni Józsi atyáért, mondom, néhányan tudjátok, akik fenn vagytok a listán, hogy ma műtötték, még nem tudok én se semmit róla, a nyálmirigy problémái voltak, elég súlyos, és hogy tudjam én is a gondjaimat oda teljesen az Úrhoz tenni, nem mint hogyha valami tudnék segíteni ebbe a helyzetbe, de érzem, hogy fontos számunkra, többször szolgált a lelkönzői kurzuson, itt is, és sokaknak a gyógyulására volt, gondolom. Ennyi, atyám, kérlek, hogy te áld meg most ezekben a percekben, őt is átadom neked a te kezedbe, és add, hogy valóban a te szeretetet töltse előtt, erősítse meg őt, áldja meg, Uram, mindazokat, akik szolgálnak feléje, segítik őt, és add meg neki, Uram, azt az üdvösséget, amit már kifizettetél véred által, most megtapasztalja az ő testében, lelkében, az ő szellemében. Amen. Hát nagyon örültem, hogy tényleg már igazából Isten jelenléte már itt van, nem csak azért, mert templomban vagyunk, hanem hogy a dicsőítés az nagyon áldott volt, nagyon kenetes volt, és hogy tényleg, hogy szokták mondani, hogy otthon jól éreztem magamat már az első daltól, ez egy külön áldás nekem is. Gondolom, hogy ti is így álltok hozzá, hogy végig oda mentek, és akkor a testvéreknek elmondjátok, ha jó volt, mert ez fontos, ugye, ma még fogok erről beszélni, hogy tényleg általában megszoktuk, hogy ha valami nem tetszik, hát egy kicsit mellé fogtak, hát egy kicsit a tanítás lehetett volna jobb is, stb. Azt, hogy hamarabb elmondjuk, nem? Túl közel? Azt, hogy hamarabb elmondjuk. Azt arra nem kell tanítsnak, nem tudom, hogy vagyunk nevelve, vagy mi a gond, de az, hogy hamar meglátjuk, hamar észrevesszük, és hát esetleg, ha nem mondjuk ki, akkor elmondjuk másnak, de nem annak, hogy megsértődjön. Hát ma arról szeretnék ugye beszélni, hogy hogyan tudjuk egy kicsit egymást hogy családiasabban kezelni, vagy vágyat kapjunk arra, hogy elköteleződni. Most ezt kérem a Istit, hogy kezdjük el, aztán majd ugrálunk. Elköteleződés. Hát igen, a fő kérdés az az, hogy igazából hogy állok én hozzá. Általában mi szeretjük, hogy ha valahova elmegyünk, mondjuk a közösségbe is, akkor mindig azt lemérni, vagy nagyon sokszor hallottam az utóbbi időben, hogy nekem megéri, hogy oda menjek. Kapok én ott valamit? Mit kapok én ott egyáltalán?
Az elkötelezés pont erről szól, hogy jól állunk hozzá, vagy nem. Azt szerint tudunk egy szabad döntést hozni. Az elkötelezés az abból áll, hogy igazából adni akarok, vagy kapni akarok. Bocsánat. Jöhet az alcím, vagy a meghatározás. Szóval adok, vagy kapok. Általában, mikor jövök a közösségbe, most különösen erről beszélek egy kicsit, hogy szoktál jönni. Remélem, hogy nem úgy, mint amikor időnként elfelejtsük a mobiltelefonunkat feltölteni, sok a dolgunk, látjuk, hogy már le van merülve, vagy sárga, aztán ugye a modernebbeknél már mutatja, hogy hány százalékban, meg minden, de hát még bírja, ugye? És akkor egyszer, mikor akarsz beszélni, akkor már nem tudsz, mert megadja magát. Remélem, hogy nem ilyen állapotban jöttök, és akkor várjátok, hogy na hova lehetne már egy kicsit csatlakozni? Hát persze, ez egy fontos dolog, hogy megszoktuk ezt a fogyasztói társadalmat, hogy ha elmegyünk, akkor mit lehet hamar begyűjteni. És esetleg utána, amikor már jelképesen jól laktam, hát lehet, hogy valamit kellett volna adni másoknak is, vagy esetleg megosztani is, de most már késő. Úgyhogy ez egy kicsit ilyen fordított dolog, hogy az elkötelezés inkább arról szól, picit erről fogok beszélni, hogy nézzük meg, hogy Isten ugye mit mond, hogy mi az, hogy inkább adok, vagy kapok. Ha megnézzük ezt a képet, akkor azt látom, hogy nézem, hogy én is lássam, hogy hol tartunk. Azt látom, hogy picit megmutatom egyszer. Ki ad és ki kap? Hát lehet, hogy első rá persze, a felnőtt. Nem tudom. Meg lehet nézni sok szempontból. Elfogadni sem könnyű, de sokszor nehezebb adni. A Szentírásban ugye több helyt van, az, hogy nagyobb öröm adni, mint kapni. Hát mondaná erre ugye a normális ember, hogy kösz. Hát ezt könnyű mondani, de nehezebb csinálni. Az elkötelezés kicsit arról is szól, hogy igazából mit adhatok én ebbe a közösségbe be. Mert attól lesz valami, hanem mindenki, ha úgy jön be, ugye megint a hasonlat, hogy le van merülve, akkor mi lesz az alkalomból? Hát úgy szoktam nevezni, lemerült alkalom. Hát jó, még van egy-két testvérnek muszáj kiállni, mert ő a koordinátor, meg ő neki muszáj tartani, muszáj mosolyogni, hanem hogy néz ki? De hogyha az nem ugye a Szentlélek erejéből jön, és nem ugye feltöltődve az ember, ugye ahogy mondja a Szent Pál is, nem hozol egy tanúságtételt, hozol egy zsák körtét, a múltkor a közösségben meglepődtek, látják, valaki bejön egy ilyen fél zsák körtével, és mindenki jöttél, nincs elég hely, kicsit szűkebben vagyunk, még el is foglalod a helyet. Hát én nektek hoztam. Egyből figyeltem az arcokat, még lehet az enyém is, csak nem vettem észre, magamat nem látom. Dicsőség az Úrnak! Csak egy zsákkal hoztál? Szóval figyeltétek a változást, hogy mikor arra van szó, hoppá, kapok valamit, csak egyet hoztál, addig minek kellett ide hozzad, gondolták, hogy már nincs, ugye nem volt helye, elcipett a piacon, mindenki gondolkozott valamit. Úgyhogy akkor már egész jó jött. És nagyon meglepett ez, hogy úgy éreztem, hogy pedig csak egy pár hete, vagy még talán még hónapja sincsen járt a közösségben, hogy annyi mindent kaptam, hát megkérdeztem az Urat, mondta ő, ugye mi öregek már tanulunk az ilyen fiatal lelkes testvérektől, hogy hát mit hozhatnák be. És rögtön rámutatott, hogy kapta ő is valakitől a körtét, és hát mindjárt elhozta. Most az ember, na jó van, hát most a körtével, hogy jutunk előbbre? Testvérek, ha mindenki megnézi, hogy mi az, amit adhat otthon, akkor itt nem fér el ebbe a terembe. Nem csak anyagiakra gondolok, hanem ugye kinek mi van, ami nincs, azt Isten sem kéri, hogy megosszad. Úgyhogy egy picit ezt nézzük meg, hogy miért szükséges a közösség. Jöhet a következő. Igen, csak akkor azt fog zavarni. Így teszem egy kicsit így. Lássam. Miért szükséges a közösség? Hát, ahogy mondtam, hogy ha arra gondolunk, hogy igazából nem csak töltekezni akarunk, hanem adni akarunk, akkor így fogunk rájönni arra, hogy a közösség az nem egy temetkezési vállalat. Hát, hogyha mindenki csak úgy jön be, hogy ugye magát valahogy odáig elcipel és várja, hogy már törődjenek vele, akkor ez egy temetkezési vállalat. Oda szokták vinni halottakat, hogy etemessék. Csak lesz-e még, aki ezzel foglalkozzon? És akkor nagyon sokszor eljuthatunk oda, hogy jaj, már mindenki, még az aki töltekezésen, engem leszívják az energiámat. Az igazi közösségben ott kezdődik, hogy az ember úgy megy haza, hogy te, hallottam, a testvéreknek is van problémája, de az enyém mellett a semmi. Mert megosztotta önmagát. Megosztod azt is, ami történik. És ez nagyon fontos, nem tudom, hogy szoktátok-e, nem, mennyire van lehetőség, nem ez a lényeg, de hogy hogyan
jössz oda. Na most nézzük meg azt, hogy miért élünk közösségben, miért fontos ez is, hogy a következő, miért élünk közösségbe. Ugye nem csak azért, mert Isten így alkotott minket, hanem nagyon fontos az, hogy megértsük úgy, mint a házasság kapcsolatán. Már vannak közösségek, akik már házasok, már nagyon házasok, vannak, akik még nem, azok még tanulhatnak belőle. Néha egy plébános megkérdezi, ugye a jegyes oktatásra jövőket, hogy na, kedves József, miért szeretne megnősülni? Hát, hogy legyek boldog. Kedves Jucika, nem tudom, itt vannak, én most nem gondolok rátok, mert nem ismerek, miért szeretne férjhez menni? Hát, hogy legyek boldog. Na, menjetek ügyesen haza, egy hetet még gondolkozatok. Ez érvénytelen házassághoz vezetne. Hazamennek, visszajönnek, dicsertessék mindörökké. Na, kedves József, gondolkoztál, igen. Miért szeretné megnősülni? Hát, hogy boldogát tegyem a feleségemmel. Ó, az egészen más. És te, Jucika, hát most, hogy mondja, rájöttem, hogy én is, hogy boldogát tegyem őt. Azt mondhatta az ember, hogy semmi nagy különbség nem volt benne. De legalább egy hetet gondolkoztak. Nektek 2 hetetek lesz erre. Ha jól értettem, gondolkozni egy kicsit, de ilyen formában. Nem azt, hogy vajon mit fogok én kapni? Boldogá fog engem tenni a közösség? Nem tudom. De lehet, hogyha te azért mész, hogy a másiknak segítségére légy, és hogy az ő boldogá avatás folyamatában nem muszáj történjen a plebániás a Rómában, hanem majd folyamatosan a boldogá válásában közreműködjél, akkor az fog történni. Mert Isten országa az nem csak itt valahol van, vagy amott, hanem bennetek van, és köztetek van, vagy nincs. És hogy ettől függ, hogy mennyire akarom én ezt tényleg építeni. Hogy miért? Ugye ezért élünk közösségben, hogy egymást boldogá tegyük. És akkor egy kicsit változik a mentalitás. Következő jöhet, hogy ki miatt vagyok közösségben. Ez is hasonló a többi másik kettőhöz. Ugye magam miatt, vagy tényleg a többiek miatt. Én nem nagyon hiszek ebbe, hogy lehetne így mondani viccesen, hogy a magányos farkas kereszténységbe. Én úgy meg vagyok, időnként, ha van valami akció, valami olyasmi jön a közösségbe, szóljatok, mert akkor én is elszivárgok oda. Valami kenetes beszéd, vagy valami, de aztán remegjen a terem, akkor szóljatok, de arra nem maradhatok le. De mikor csak ilyen normális találkozó van, csak itt valaki közülünk beszél, meg nálunk is vannak ilyen terszére, csak onnan tudom. Hát akkor nem szeretnék megbotránkoztatni senkit. Hát kérem, nem mivel botránkoztatná meg? Hát nem akarok elaludni. Na szóval értek a hozzáállás, hogy nem akarok megbotránkozni, inkább nem is megyek oda, akkor megyek, amikor ami lényeg van. Ugye fontos az, hogy önmagadért mész, vagy tényleg más tartból azért mész, hogy Isten jelenlétét ugye megtapasztal, másoknak segítségére légy. Úgyhogy én nem hiszek ebben, és ahogy mondtam, Istenből fakad a mi közösségi identitásunk, vágyunk, mert ő maga közösségben él. Kérem a képet, biztos, hogy ismeritek már többen Andrei Rubljovnak a képét. Ugye állítólag csak ez maradt meg, ami után elégett a többi Szent Háromságról, és hát lehetne egy képmeditációt, most időt nem kaptam annyit, úgyhogy nem fogom vele menni ebbe, hogy igazából mit veszel észre. Na, én belementem, és otthon elolvastam, rájöttem, hogy totál másképp van, mint ahogy én gondoltam, kicsit mérges is voltam, de valamit észrevettem. Hogy közben egy adott pillanatban azon gondolkoztam, hogy vajon én ott vagyok-e? Hogy a képen, hanem semmi, kékben nincs senki. Nem, úgy lélekben, tényleg vágyok-e Istene való szoros közösségre, kapcsolatra? Vagy csak azt szeretném, hogy kicsit ilyenként megérintsen a közösségbe valamilyen formában, aztán utána, mikor már megint baj vagyok, akkor megint jöjjön. De ha én vágyok, hogy osztozzak az Istennel való szoros közösségben, ugye a kép is bemutat, ez a bensőséges, harmonikus kapcsolatról meg lehet figyelni, aki érdekel, lehet elmélkedni rajta, akkor ezt megkeresem itt, ebben a világban is. Nem csak a szűk közös vagy családban, hanem még inkább Krisztusi közösségben. És akarok tartozni a másikhoz. De nem mindegy, hogy hogyan akarok. Az ő lényéből fakad ez a vágy, és nem csak arra vagyunk teremtve, hogy közösségi lények legyünk, hanem hogy elköteleződjünk egymás iránt. Nagyon ugye divatos ma már, hogy nehéz, hogy
ugye házasságot alapítson az ember, visszatérek ez a képhez, ugye férfi, és pénz kell. Mi időnkben se volt könnyű, csak úgy mondom, most ugye elterjedt, hogy hát először legyen ház, meg legyen disznó, meg legyen hozzávaló bor, érjen meg a szőlő, meg legyen pénz, karikagyűrű, meg sok minden kell. Aztán 60 éves az ember, de még mindig kell valami. Értitek, szóval sincs meg minden. Hát én azt mondom, hogy nem emlékszek úgy, hogy én mikor döntöttem, az könnyű volt, vagy igazából minden megvolt. Sőt, nézem, milyen forrófejű voltam. De valahol döntöttem, és a mai napig is úgy hiszem, hogy azt tartott meg. Isten áldása persze, de az én döntésem, úgy, hogy a te döntésed tart meg ezen az úton. És hát mire döntöttél ugye a házasságban? Hát a tortára, meg a születésnap, meg a happy end, igen, arra is, de a nehéz napokra is. És kicsit ezt fogjuk vizsgálni, hogy mit jelent az elköteleződés, hogy igazából mennyire vagyunk készek megosztani saját magunkat a másikkal. Jó, hogy most nem kell megijedni, Sziszi mondta, egyesek lehet megijedtek, nem akarok senkit, inkább bátorítani szeretnék. A házasság az egy más döntés, életre szóló. Itt igazából meg is néztem a szabályzatban, látok is úgy van, hogy mindenki szabad döntés alapján tud mondani nemet, igent később is. Nem az, hogy akkor itt most már Sziszi becsatolta a börtönbe, itt le van kész, leköteleződtél, aztán nem menekülsz. Nem egy szabadságban való döntésről van szó, és a kitartás. Ezért még inkább nem kell ettől félni, hanem úgy érzem, hogy folyamatosan inkább azt keresd, hogy mit tart vissza téged. Tényleg egy komoly, reális olyan ok, ami visszatart téged, vagy igazából olyasmiről van szó, ami tőled függ. Na, és sokszor mondják a testvérek, hogy jaj, hát nincs idő, hogy minden, nálunk is van egy ilyen pont, hogy hát rendszeresen járja, meg részt vegyél, meg minden. Szóval ez innen kezdődik, valahol a tagságodat tartozó. Nálunk a családban is, hogyha egy személy mindig hiányzik, akkor van, de még sincs. Ugyanígy van a közösségben is, hogy fontos, hogyha ugye egy ilyen problémád van, akkor szembenézd, de most mi az igaz jobb? És ehhez csak azért, hogy eloszlassak minden félelmet, volt a közösségben is egy ilyen testvér, aki nagyon alázatos, őszinte volt, azt mondja, nekem egy ponton van pont ez, hogy nem tudok minden szerdán eljönni. Kérdem miért? Hát tudod, minden második héten délutános vagyok. Hát nagyon komolyan vette a többi dolgot, és ezt is. Hát mondom, de igazából majdnem kimondtam, hogy Isten sem várja, senki nem várja. Akkor másképp éreztem, hogy Isten szól. Igazából, de ez egy lehetőséged van megkérdezni. Figyelj, hát igaz, lehetőségem van, de hát nem fognak elengedni. Oké, mondom, de kérdezted? Ilyen csend lett. Most. Hát hogy? Hát mondom, figyelj, azt megkérdezheted, aztán ne lepődjél meg, ha elengednek. Nem így volt. Attól a pillanattól kezdve egy olyan komoly munkával elég nehéz megoldani, elmondta, hogy neki ez nagy... Persze megbeszéltük, hogy nem úgy, hogy igaz, hogy nem engedsz, mert van ez a magyar kérdezési forma. Főnök igaz? Hát akkor persze, hogy igaz. Hát elmondta, hogy neki ez nagyon fontos, neki az életettől függ. Ő még úgy érzi, hogy mikor jön munkába, és sokkal jobban jön, mikor előtte volt közösségbe. Másik sokat nem tudom, érted vagy nem. Azt látom, hogy neked ez nagyon fontos, hát figyelj, meg tudjuk, ha akarjuk oldani. Főleg, hogyha egy olyan szeméről van szó, te is nem vagy, akik közreműködsz, hogy más közösségi vagy a munkahelyi problémákban is másnak segítsen, nem csak amikor neked van bajod, akkor mindenki ugorjon. És azóta mindig meg tudja oldani ezt a szerdi alkalmat. És voltak, akik ebben elcsodálkoztak, hogy te bezzeg egyeseknek az Úr megadja. Hát mondom, igen, de az meg is kellett kérdezze. Nem azt mondom, mindig ilyen simán megy, akár az eljutás, vagy akármilyen más ponttal. De a fontos az, hogy azt keresi az ember, hogy hogyan tudna adni még többet a testvéreknek, hogyan tudna ott lenni, hogyan tudna szolgálni. És ezt keresi, én úgy érzem, hogy Isten ebben partner. Sok mindenben nem partner, ami nem az ő akarata, és mind erőtessük mi időnként. De abban, amikor a közösségben szolgálni akarunk, én azt nagyon sokszor megtapasztaltam, hogy partner. Mondtam, Uram, ha te akarod. Na, már rögtön akartam, már nem is volt mit mondjam, nemet mondjak valamire. De majd mondok példákat. Úgyhogy az nem csak az ő lényéből fakad, hanem ő maga a természetéből nem tud más tenni, mint hogy ad. És mi ezt kell megtanuljuk tőle, és a közösségben még inkább gyakoroljuk. Mehetünk tovább. Nem csak megteremtette, vagy megalkotta ezt a szép világot, szép képek voltak a dicsőítés alatt is, az elején is, a végén is, hanem hogy az erdőt nem csak megteremtette, hanem táplálja is. Nem csak a nappal, hanem ott van ugye a forrás. Ad, folyamatosan ad. És azt mondhatja, hogy nem vár el semmit.
Jó, persze mindjárt valaki jelentkezik, de elvárja, hogy tisztán éljünk. Nem várja el Isten. Szeretné, hogy boldog légy. Vagy elvárja, hogy adjunk templomba a közösségbe. Nem várja el, ugyanígy a közösség, és rosszul így állunk hozzá, hogy Isten valamit, vagy Sziszi elvár, Tíme elvár valamit. Nem, de szeretne segíteni, hogy előre haladjunk, hogy előre haladjatok. És én szeretné, hogy növekedj. És ahhoz lépéseket kell tenni. És ő adja hozzá az erőt, de te kell közreműködj, és te kell azt felhasználjad. Úgyhogy fontos, hogy megtanuljuk Istentől, hogy ugye, hogy ő is azt mondja, hogy ez kicsit pazarlás, ez nem kellett volna ennyi vizet elpazarolni, mi emberek, kicsit, miért nem csak úgy mint az eső, nem kell így most feltörni ottan. Isten mindig bővebben ad, mint amennyire szükségünk van. Miért? Hát, hogy mi is tudjunk adni testek. Csak annyit adni, hogy pont elég, akkor már lehet egy idő után azt mondják, hogy hát jó, de nekem mikor lesz? Amikor észrevesszük, hogy minél inkább adunk, nem csak anyagiakban, hanem lelkiekben, szellemiekben, annál inkább esetleg megbarátkozunk, és a közösség erről szól. Egy jó lehetőség, ha máshol nincs hol tényleg önzetlenül adja. Lehet, hogy nem fogadják el, nem értik ezt a nyelvezetet, hogy elköteleződni, szeretni azt jelenti, hogy adni tiszta szívből, és nem várni vissza. Úgyhogy úgy gondolom, hogy ebben mindnyájan növekedhetünk, de az elkötelezés szempontjából úgy főleg meg lehet ezt vizsgálni, hogy mit szeretnék én, ugye kiindulva az első, adni vagy kapni. Most ne érzésekből reagáljunk, hát persze, hogy kapni, hanem úgy kicsit próbáljunk ilyenkor szellemi emberek lenni. Isten mit mond, és hogy mit akarsz igazából, a szíved mélyén, nem csak az érzésére alapozva. Mert Isten nézzük meg, hogy valójában nem tudjuk felülmúlni nagy lelkűségben. Jöhet a következő. A 133-as Zsoltárban az áll, hogy íme milyen jó és gyönyörűséges, ki is van írva, ha együtt laknak a testvérek, olyan az, mint a drága kenet a fejen, amely lecsordul a szakára, Áron szakállára. Lecsordul ruhája szegélyére, vagy mint a Hermon harmatja, amely lehúl Sion hegyére. Ott adja az Úr az áldást és az életet mindörökre. Isten, hogy látja, hogy a testvérek egységben egymást, nem csak egységben vannak, mi egységben vagyunk, ezt most a férj is, feleség is, de azért nincsenek megházasodva, mi egységben vagyunk, mi nem veszekedünk. Itt nem formális dolgokról van szó, hanem hogyha testi, lelki, szellemi elköteleződünk egymás iránt, akkor Isten automatikusan ott van. Nem kell ő, így mondjuk sígya, kicsit még ószövetségi gondolkozásmód, de értsük jól. Ha ott van, akkor ott van Isten eléte, ott van minden. Ott van az anyagi áldás, ott van a gyógyulás. Nem kell annál több. És a közösségben az elkötelezés ezt jelenti, hogy egymás felé egy kicsit nyitunk, és teszünk néhány lépést. Nézzük meg, hogy mire gondolok. Jöhet a következő. Jó. Hát az lényegileg azt jelenti, hogy hozok egy döntést, és kicsit összekötöm magam a másikkal. Nem látható kötelekre gondolok, vagy fonalakra, hanem elkötelezem saját magam, hogy akarom szolgálni őt. 3 szintről fogok beszélni. Nem azért, hogy elkomplikáljam, csak még jobban megnézzük kicsit, hogy milyen irányba fontos, hogy odafigyeljünk. És nézzük meg esetleg, hogy hol van kérdésünk, hol van gondunk. Hogy ha akarunk, ha vágyunk elköteleződni. Nézzük meg, hogy hol vannak a hiányosság. Az első szellemileg. Elsősorban, jöhet a következő, tudjuk azt, hogy nem véletlenül kerültünk ide, hanem Isten hívott el, Isten szólított meg. Isten töltötte be mi szükségeinket, vagy elkezdi betölteni. És ezáltal terve van velünk. Úgyhogy ezen nem kell sokat gondolkozni. Te küldj egy világos, érthető jelet, hogy Uram, te hívtál el. Hát ha megtapasztalod egy kicsit is Isten szeretetét, nem beszél, akik már voltak Fülöp-kurzuson következő lépéseken, ahol még inkább rájöttél arra, mennyire szükséged van a közösségre, és ebben növekedtél, akkor egyértelmű, hogy Isten szólt hozzád. Nem mondom, hogy olyan nagy misztikus módon, mint egyeseknek, nekem sem szokott a misztikus rendkívül módon, de nagyon sokszor bizonyosságok által. És ez hol történik? És szellemileg, hogy el tud köteleződni. Hát ott, hogyha van egy bensőséges kapcsolatod az Úrral, de nincs idő, mai világban kell dolgozni, ennyi minden van. Ha van egy bensőséges kapcsolatod Istennel, ha törekedsz erre, akkor már az elkötelezés útján van. Ha nem, akkor már elveted a lehetőségét. Mert ha Isten befogadott nap, mint nap az ő szeretetével, akkor ő egyre nagyobb vágyat fog kelteni a szívedben. Ha nem fogadod be, akkor nincs ki vágyat keltse, mert te magadtól nem tudsz, te csak mindig az embereknek a gyengeségét fogod látni. De ha engeded, hogy Isten bejöjjön, akkor ő fog vágyakozni, hogy a másik embert szolgáld.
Ez az egyik alapja szellemileg, hogy Isten, hogyha elhívott, akkor törekedj egy személyes kapcsolatba maradni vele, nem csak emlékezni, hogy milyen szép volt, ahogy mondta a Szisz is, hogy 17 vagy hány év ezelőtt az Úrat megérintett, ott meggyógyított, mondta valaki. És akkor ugye nálunk is van a közösségben vannak ilyen testvérek, és akkor mondom, na és most? Hát, most nehéz az élet. Most egy kicsit infláció van, többet kell dolgozni, jobban be kell osztani a pénzt, jöttek a betegségek, és már nincs időm. Testvérek, ez egy nagy hazugság, mert ha személyesen Istennel kapcsolatban vagyunk, akkor még inkább fogunk vágyakozni, mert ha krízis van, még inkább vágyakozunk arra, hogy testvérekkel megosszuk nehézségeinket is, akár örömeinket. Másik az egy cél, egy vízió. Nem könnyű, persze, hogy van egy közösség, főleg ha bemész, és akkor látod, hogy annyi mindent elét tárnak. Milyen cél, mit kell. Türelem, és fontos, hogyha itt vannak problémák, kérdezzél. Azok, akik már régebben, most akkor miről van szó, akkor miért ez a cél, nem biztos, hogy fognak szeretni a testvérek egyből. Mennyit kérdezel te? Én is ilyen voltam, de utána, miután a közösségbe elköteleződtem, akkor tudtam válaszolni azoknak, akik frissek voltak, vagy akiket behívtam. De ha te nem győződsz meg, jó, menjünk tovább, én a hülyeségekkel, papírokkal nem foglalkozok, nálunk is vannak így. És mikor eljött az a pillanat, hogy de mi az, hogy cél, de minek kell ezzel foglalkozni? Úgyhogy most azért gondolkozzatok, hogy megértsétek, hogy másnak is tudjatok segíteni. Annál inkább vagytok hitelesek egy közösségben, nem csak, hogy ha nem tudom, menj, beszélj Sziszével vagy a tímtagokkal, nem értek ezekhez a dolgokhoz. Nem kell sokat értsél, de fontos, hogy lássad, hogy mi a cél, mert szellemileg az sokszor megtart. Igen, nem érzésekről beszélek. Igen, ez a cél, és bármennyire is vannak nehézségek, vagy kellemetlen dolgok, de tudom, hogy Isten hívott el, és ezt a célt a szívemre ezt, és akkor ebből nem engedek. Ha nincs meg, akkor utána az érzelmek sokszor az ember elég labilis, és azt mondja, hát most nem érzem, hogy kell menjek közösségbe, meg most nem érzem, hogy a testvéreket szeretem. Házasságban sem mindig érezzük, fiatalok nem kell megérni, de hoztunk egy döntést, és azt úgy meghozzuk, és abból szolgálunk, és aztán megjön az érzés is. Csak vannak napjaink, amikor az ember önmagában nem érzi jó magát, nem, hogy még akkor még egy másikra nézve jól érzi magát. Nem mutatok is soha? Kellett egy idő, amíg kicsit az érzések is megjönnek, de hoztál egy döntést, és leültél az Úr elé. Hoztál egy döntést, befogadtad őt. És akkor így, nem az, hogy hát Uram, valamit csinálja, mert én sem tudom, mit csinálják, de valamit csinálja. És azt mondja, de mit csinálják, hogyha te nem engeded? Ha te nem akarod? Hát igazából nem akarom, de próbáld meg. Próbáld meg, csinálja valamit velem. Úgyhogy fontos, hogy egy kicsit szellemi szempontból így álljunk hozzá. Vagy egy másik, az, hogy nem csak üröktétlenül, ha látom, hogy szellemileg a dolgok nincsenek tiszta egy közösségben, vagy egy családban, ha nincs egység, hanem akkor látom, hogy vannak akár különféle látások, kérdések, problémák, akár mondjam úgy eléggé megosztó dolgok, hogy hú, most mi lesz. Az első az, hogy fontos, hogy Isten ne esek pánikba, félelembe, hanem akkor tegye meg azért, hogy ezt valaki mondta, nem értek hozzá a dolgokhoz, de én imádkozok értetek. Nagyon jó. És tényleg, az ember tapasztal, hogy ha imádkoznak érte, úgy mind a szolgálók, mind a testvérek, mert akkor lesz áldás, hogy az emberek bölcsességet kapnak, és még inkább talán alázatot Istentől. Testvérekért, nem csak a vezetőkért. Ugye nemes, és azt mondja a Szent Pál, ajánlott dolog a vezetőkért imádkozni, mert neked lesz jó, nem csak a közösségben, az országban is, de most közösségről beszéljünk. Hát jó, de a testvér tímtagoknak az már olyan szentek, mondta valaki, ti már bűncsatot kell követni. Egy pár héttel ezelőtt valakivel ugye beszélgettem, mondja, hogy hát azért kicsit csalatkoztam benned. Nekem ez mondjuk nem volt újdonság, csak neki volt újdonság. Jó, mondom, így mégis viccesen, hogy jaj, de jó. Most már azt mondja, ne csúfolkodjál, mert úgy mondom, bocsánat, hogy nem akarok viccelni, akkor mondja, látom, nagyon le van sérülve. Azt hiszem valaki másra. Hát miért? Hát figyelj, nekem mióta nem küldesz SMS-t? Ugyanis arról van szó, hogy van nálunk is ugye többféle szolgálat, közösségben van egy ilyen SMS hálózat is, de azon kívül vannak az ilyen kisebb közbenjárás például, pont erről volt szó, ahol amikor legtöbbször én értesítem, közben a csoportba járok én is, testvéreket. És ugye neki 2 számja van, modern, ugye Vodafone is, Orange is, és hát állítólag ő azt mondja, hogy megígértem, aztán én elismertem, nem emlékszek, én is ember vagyok, hogy kicserélem. És ugye a másik telefonja megszűnt, és hát én küldtem arra, hát honnan tudja azt? Ugye ezt tisztáztuk. Na persze az első feladatom nekem is az volt, hogy védjem magam, hogyha magyarázat, figyelj, hát jó, aztán kiderült, hogy hát meg is ígértem neki. Hát na jó, bocsánat, nem is emlékszek, most tudtam már, hogy kérek bocsánatot. Na de egy kicsit ilyen dolog volt, hogy na hát, most akkor avval is betudhattam, na hát végre, hogy akkor már csalatkoztál velem, de éreztem, hogy ez most kicsit olyan érzésekben, ez most nem helyesen reagálok. Itt most testből reagálok egy kicsit a dolgokban, most védem magam. És
És akkor kellett 5 perc, hogy tudjak levegőt venni, megnyugodni, és akkor bocsánatot kérni, tehát tényleg ne haragudjál, hogy én mind küldtem az SMS, csak rossz irányba, mert ez volt a probléma. És akkor ezt egy ilyen intése. Nem olyan nagy gond, csak hát nagyot estél a szememben. Na mondom, ez a gond. Nem akarom mondani, hogy visszategyél, de itt fogadjál ott, ahol vagyok. Ott nehogy visszategy, Isten őriz, mert megint leesek. De bocsássál meg tényleg, hogy meg tudsz bocsájtani? Hát persze, azt mondja, hogy ne tudnék. De éreztem azt, hogy ha nem mondja ki, én magamtól nem jövök azért rá az ilyen dolgokról, és ottan is küldöm az SMS-t, ő meg nem kapja. Egyszerű dolog, nem? És úgy tényleg úgy éreztem, hogy a kapcsolatunkat megrontatja. Úgyhogy ezután mindig lenne erőző, amikor neki küldeni kicsit óvatosabban, hogy nehogy a régire menjen. Ha már nem szükséges, de úgy gondolom, hogy ebből én is tanultam, hogy jobban odafigyeljek, főleg ha valamit megígérek. Persze védekeztetem, ha nekem annyi dolgom van, mint mindenkinek, hát persze most egy SMS-t is kicseréljek, hát most még meg is ígértem, hát honnan tudja mi azt. Na de hát az ember téved, úgy gondolom, hogy fontos, hogy az imában hordozza a másikat, és sokszor imádkozzon. Vagy ide tartozik az is, hogy elmondom a véleményem közösségben. Valamit az főleg, hogyha az Úr valamire rávezet. Persze, ezt vizsgálj meg először Istenben, ne csak az érzéseimet, gondolatot, és akkor mondjam el, ó, tiszta felesleges. Lehet, hogy már mondtad el, és akkor nem találtam meghallgatásra. Meghallgatás az kicsit olyan, mint az Istennel való meghallgatás. Elmondjuk, ha nem úgy csináljuk, meg fel mérgelődve. Aztán utána beletörődünk, mert nincs más opció. Közösségben kicsit másképp van. Egyszer elmondtam, nem úgy csinálják. Testvérek, itt szeretném kiemelni azt, hogy egy közösségben is kicsit ugyan, mint Isten felé, ugye a testvérek felé, hogyha elmondod, akkor még nem jelent azt, hogy úgy csinálják. Nekem vannak, hogy olyan dolgok jutnak eszembe, hogy testvérek évek ezelőtt mondtak, és mondom, most jut eszembe, hogy ezt már tényleg már valaki egyszer sugallta, úgyhogy most eljött az ideje. Ha nem mondtam, lehet, hogy nem jutna eszembe. Akár ötlet szintjén. Itt egy kicsit el is kell engedni azt, hogy várjál, mert nem biztos, hogy mindenre az alkalmas idő van. Még ha tényleg Isten szólt hozzá. Te feladat az, hogy te továbbadjad. Elmond a meglátásaidat, mert ezáltal építed. És ne rögtön ugye figyeljed, hogy akkor lássuk a következő héten már beváltották? Na nem, semmi értelme. Tudom, hogy nagyon sokat sérültünk a társadalomból, környezetünkből, nem beszélve az országvezető, hogy mindig ígérgetnek, aztán soha semmi, meg ha mondnak valamit, akkor bólogatnak. Ne vetítsük ki testvéreinkre, hanem próbáljuk meg inkább harcolni az a dologért. És nem mindig esik jó, de vannak olyan testvérek, akik valamit Isten szívükre, ezt nem hagyják abba. Kicsit sokszor úgy járok én is, mint a Szentírásban az asszony, vagy a bíró, amikor már annyit mondja, hogy már tényleg, ha már nem mond rosszat sőt, akkor csináljuk már meg, mert nem tényleg Isten, csak eddig lehet, hogy nem jutottam odáig, de amikor látom, hogy ő is csak egy ilyen ötlete volt, vagy valami meglátása volt valami, és annyi mindent tudnék a közösségbe, szoktam mondani, mit lehetne, csak sokszor oda gondolok, de reális ez? Vagy ha azt nézem, hogy akkor hogyan, hát most nem tudom, mindent egyszerűen csináljunk. Úgyhogy nem baj az, hogyha vannak meglátásai, ötletek, a gond az, hogyha nem vagyunk szellemileg annyira szabadok, hogy elmondjuk, kimondjuk, kifejezzük. Persze megkeresse az időt erre. A lelki téren következő, megosztom az életemet. Hát ezt jobban fogjuk érteni, mert itt érzésekről is szó van. Megosztom az életemet, hogy kicsit úgy elfogyasszanak. Ugyanúgy, ahogy maga Jézus is megoszta magát, hogy hát kicsit kinyitom magam. Akkor lesz közösségi élet? Én bezárkozok, de más nyissa meg magát, más tegyen tanúságot, más mondja az életét, így nem lesz közösség, nem lesz elköteleződés. És te is kell nyissál, ha még nagyon nehéz is ez, nehezen tudod kiadni magad, nehezen tudod elmondani a problémáidat, nehézségeit. Vannak, akik fordítva, aztán folyamatosan, náluk legalábbis nálatok remélem nincsenek, folyamatosan síránkoznak, nem azt mondom, nincsenek egy nehéz helyzetben. Most beszélgettem egy testvére, és akkor mondom neki, te valami jót is mondjál már, mert velem minket lehúzol. Azt mondja, semmi jó nincs az életemben. Kicsit beszélgetve, pár dologról rámutattam, azt mondja, hát te mindjárt jobban tudod, mint én. Hát csak úgy, amit én kívülről észreveszek, mondom, azokat osztottam meg veled. Azt nehogy engem meggyőző, hogy annyi jó van az életemben, mondom, én nem akarok, csak fontos, hogy milyen szempontból állunk hozzá. Hogy megosztom az életemet. Persze ügyeljünk, hogy nem mindegy, hogy osszuk meg. Nálunk falun szokták mondani, hogy főleg így a szülők, a gyerekek, megetted az életemet! Szóval ne így, hogy akkor majd így mondják vissza, hogy annyi bajom van veled, és mindig megetted az életét, errefele használják? Nem, értitek, hogy ilyen viccesen mondják, de megetted, annyit idegesítesz, annyi bajom volt veled, megetted az életemet. Tönkrementem fizikailag, lelkileg, robbantam anyagilag. Na szóval nem így gondolom, hogy így terpeszkedjünk, vagy így a másikra
adjuk magunkat, aztán akkor megfojtsuk vele, egy kicsit próbáljunk nyitani a másik felé. Kicsit osszunk meg magunkból. Nemrég jött egy testvérünk a közösségbe, eljött, és nem nagyon ismertük, és kérdem, végre milyen volt? Hát végre normális emberek. De akárhol voltam, ott mindenki tökéletes volt, senkinek nem volt valami baj. Pont egy olyan alkalom is volt, hogy a testvérek elmondták, hogy nem csak a nagy ima meghallgatásokat, hanem azt is, hogy milyen szükségben vannak, hogy milyen bajban vannak, és hogy kérik, hogy imádkozzanak. Hát, hogy kezdtem jobban lenni a végére. Körülöttem azt hittem, hogy én vagyok itt a legnagyobb problémákkal, gondokkal, voltak nehézségei, betegségei, anyagi. Hát rájöttem, nem is állok olyan rosszul. Nem is imádkoztak érte, még nem is hallott az Isten szeretetéről. Csak meghallotta, hogy még vannak emberek, akik megmerik osztani, és fölvállalják, hogy te, most ez van. De és azt mondta el, nem azért, hogy a többiek sajnálják, hanem azért osztották meg a testvérek, és próbáljuk mi is egymást biztatni, hogy hisszük, hogy van megoldás, de ilyenkor megfogyatkozik a mi hitünk, és most túl kevés vagyok ahhoz, hogy megoldjam, és kérek testvérek, hogy hordozzátok ezt a terhet, és imádkozzatok. Különösen, hogyha az ember rájön, hogy elég nagy bajban van. Egy másik pont, hogy nem rejtőzködök. Ez megint egy kényes pont. Nálunk mondjuk itt nektek másképp vannak ilyen lefoglalt helyek. Nehogy Isten ez valaki elfoglal a helyet, itt gondolom, hogy nincs ez a probléma. De mire gondolok itt, nem csak a helyekre van, hanem arról van szó, hogy nem csak a székekre gondolok, hanem arra, hogy nehogy ez a testvér mellé üljön. Isten őriz. Meg ki tudja, mit fog kérni. Múltkor is úgy félegesített, ne inkább valamelyik, ez a dicsőítve, ez a szent, na ilyenek üljenek, jobbról is, elől is, hátról is, nehogy valamit rám rakjanak. De miért? Mitől félsz? Ha elrejtőzködő, akkor nem lesz le. Igaz, lehet, hogy nem bánsz meg te se, senkit, téged se. De amikor hazamész, akkor avval fogsz panaszkodni, sokszor jönnek, kérdem, milyen volt az, hogy érezted magad? Semmi különös. Hát mondom, de azért nem kell mindig oda hátul, most nem veled vagy velem a problémám. Hát lehet elől is ülni, mert a püspöknek már régóta fenntartsuk, de nem jön, úgyhogy egyelőre el lehet foglalni az első helyeket. Úgyhogy, és akkor azt mondja, hogy most már csúfolkodsz, nem, de mondom, tényleg el lehet ülni előre is. Ne, oda csak a szentek ül. Hát mondom, te is azon a folyamatban vagy, ne törődjél. Inkább előre, ha nem, akkor ha valaki késik, akkor tényleg, hogy tudjon oda a végére ülni. Voltam egy falun, a Székelyvidéken, és nagyon meglepett az, hogy kicsi hely volt, és megjöttek az emberek, és mindenki ezték előre, így és mondtam, hogy be van oszva, mindenkinek megvan a helye. Nem. Egyszerűen kialakult ez a folyamat, aki jön, az jöjjön előre. És ha marad hátul hely, az azért, hogyha véletlenül valaki ugye közbe jött valami, és elkísért, nem szándékosan, akkor ne kell mindenki végignézze, és akkor ő már szégyen leülni, és akkor ott hátul áll. Nem? Nem gondolnak egymásra. Hát közösség vagyunk, úgyhogy tanulhatunk még másoktól, még mi magunk is. Úgyhogy nem kell félni. Jó, most itt még főleg nincsen elő a dicsőítés, amikor elő van sokan mondani, de fülemet kiverik érte, tehát nem mertek előre. Hát egy füldugó dicsőítés, aztán kiveszed. Hát meg lehet minden. Ha keresed, itt erről van szó, hogy hogyan valamit elérni, akkor meg. Ha nem, akkor eleve nem fogsz elkötni semmi. Mindig lesz kifogásod. És ha mindenki kifogásodat teljesítik, akkor egyszer azt mondod, mint a kicsi gyermek, nem akarok. Úgyhogy kicsit meg kell fordítsuk azt a formát az elköteleződésnek, hogy tényleg akarok elköteleződni, vagy nem. A kapcsolatkeresés nem csak a közösségi alkalom, nagyon fontos, hanem akkor olyan rejtőzködő keresztények legyünk, hogy valahol sikerüljön, ha nem is mindenkiről. Jó lenne, de nincs arra senkinek ideje. De egy-két szeméről, akivel úgy érzem, van valami közös dolog, egy kicsit akár nem csak itt, hanem utána is találkozni, beszélni, nem csak a szolgálótársakkal. És ez fontos, hogy időben ne csak elvárjad, mint ahogy nálunk szokták mondani, hát engem nem köszöntöttek. Na jó, hát köszöntött a koordinátor, nem úgy, személyesen. Hát jó, végig is mondtuk, hogy akik, mit tudom, köszöntünk, meg tanító is köszönt, valaki nem, így személyesen nem jött oda, és akkor azt mondja, hogy na, Isten hozott, szeretünk téged, mire van szükséged. Hát mondom, de te mentél oda valakihez. Már hogy ő? Hát ő még csak 3 hónapja jár a közösségbe. Hát nehogy már most ő itten elindulna másokat köszöngetni. Hát mondom, nem várjuk el, csak kérdeztem. Mert lehet, hogy egy embert is már lehet volna közöd valakihez. Így semmi közöd, és ezért nem lesz közösség, ugye ez a modell, semmi közöd, de így is lehet érteni, hogy akkor a közösség hogy alakuljon ki. Na jó, most nem kell a közösség alkalom végig mindenkihez menni, de el lehet kezdeni. De kicsit érdekelne, hogy vagy mi. Ha nincs időd, meg a másikhoz.
addig keresünk, hogy találunk valakit, aki nyitott, és akivel tényleg egy kicsit bensőségesebb kapcsolatot ki tudok alakítani. Egy másik pont, hogy akkor is velük maradok, amikor ez nehéz. Az elkötelezés ezt jelenti. Ugye a házasságban mondtam, hogy nem csak azért vállaljuk, hogy akkor, amikor szép dolgok vannak, szabadságra menni, stb., hanem hogy igazából nehéz időkben is egymás mellett kitartunk, amikor lehet, hogy az érzések nem támogatnak, nem segítenek, amikor egy kicsit nézeteltérések vannak a közösségben. Tudom, itt nem szokott, csak úgy megemlítem, hogy akár botrányos dolgok történnek, valaki valami nagyot téved, ugye, valami nagyon komoly problémák lesznek, vagy esetleg megosztanak a vélemények bizonyos kérdésekben, akkor az ember elsőre mire hajlamos? Figyelj, nekem elég a munka, valaki azt mondja, nekem elég a munka, a stressz családban. Nem, vagy a közösségben is hozzatok ilyen problémákat. Oldjátok meg, és mikor megvan, akkor szóljatok. Megértettem az üzenetet. Menekülünk. De várjál, ha én ide tartozok valahol, és elköteleződtem, akkor nem azt, hogy átvegyem ezt a stresszet, hanem megnézem, hogy talán valamivel hozzájárulhatok-e, hogy ez megoldódjon. És ha nem, akkor meg bevállalom, hogy igen, ez van, és ez valaminek a jele. Általában sem a családban, sem más területen nem azt jelenti, hogy ha problémák vannak, konfliktusok vannak, akkor feltétlenül ez a nagy gond. A gond az, hogyha nem akarjuk megoldani, ha elmenekülünk tőlük, ha nem akarunk szembenézni vele, mert akkor csak nő és tönkreteszi az ember életét, tönkreteszi a munkatársi kapcsolatokat, a közösségben is. Van egy konfliktus, van egy nehézség, akkor ha azt megoldjuk, akkor növekedünk lelki szempontból. Rájövünk, hogy nem olyanok a többiek, mint mi. Nem? Mindenki szeretné, hogy a közösségben gondolom nálunk is a többiek olyanok legyen, mint ő. Nem? Hát most már lehet, hogy után már nem, de az elején inkább szeretnéd. Most képzeld, hogy mindenki olyan, mint te. Hát itt megbolondulnál. Magadot láttad mindenki úgy viselkedne, csinálsz mindenki. Egyszer játszottuk ezt a játékot a közösségbe, 10 perc után azt mondták, hagyjál meg játék, mert megbolondulok. Mindenki csinált azt, amit a másik. Próbáltok ki. Úgyhogy persze az más, hogy zavar a másiknak a természete, viselkedése, de miért zavar? Jó elgondolkozni azon. Mert talán el sem akarod fogadni, hogy tényleg más. Tényleg másképp gondolkozik, másképp cselekszik. Nem beszélve arról, hogy milyen háttérre jön, és azért olyan, vagy miért olyan. Úgyhogy lelki téren egy kicsit erről is szól, hogy kitartok az ilyen időszakokban is, és keresem a megoldást, nem a szakadást, vagy az, hogy mi szakíthatna minket szét. Mert az magától is történik. Egy másik pont, hogy nem futok el, hanem melletted maradok, látva és tapasztalva a te gyengeségeidet. Na hát az a legkeményebb. Nem könnyű ugye, hogyha megbántanak, vagy csalódsz a másikban megbocsájtani. Lehet, hogy tudjuk, hogy ezt kell csinálni, na jó, de már hányadszor. Most már jó, már hányadszor ugyanezt csinálja velem szembe. És lehet, hogy időnként vannak olyan testvérek, akik úgy kilőnek a közösségbe, hogy már mikor bejövök, akkor Szentlélek, köszönöm, hogy a másik oldalra ültettél. Nehogy találkozzon, nehogy már megint valamit belőlem kihozza. Olyan nyugodt voltam, amikor bejöttem, amikor megláttam, hogy ideges lettem. Voltak nálam is vannak testvérek, meg történik ez a dolog. Kérem a következő képet. De Jézus azt mondja, hogy szeressétek egymást. És ugye számomra is egy eléggé gyakorlati példa, a Szent Atya, ugye, aki most már az Úrnál van, hogy igazából őt is kilőtték. Most viccesen mondom, hogy ne csak a szokásos módon. Hát, ő Szent Atya volt, neki meg kellett bocsájtani. Én is elsőre ezt gondoltam. Nem tudom, hogy mit kellett, de azt tudom, hogy döntött. És fölvállalta azt is, hogy nyilvánosság előtt ebből nagy kalamajkát csináltak, és elmondta, hogy én nem azért csináltam, elnézést, hogy felfújták a tévébe, és akkor ajnáztak. Na a pápa, aztán igen, ez igen. Ezt nem azért csináltam, úgy érzem, hogy szeretem azt az embert, annak ellenére ezt tette. Nem azt mondta, hogy úgy érzem, hogy szeretem, nem azt mondta, hanem szeretem, és döntöttem. És ez egyik kép arról, amikor ugye, akit ő lelőtte, és majdnem meghalt, azt mondta, a legfontosabb volt számomra, hogy túléltem, hogy legalább kiengesztődhetek vele. Nem a másiknak volt fontos. Mi azt mondták, na, jó járt szegény, mert így még volt egy lehetőséget. Nem. Nekem volt, hogy ezzel az emberre is végig kifejezhettem azt, hogy szeretem. Nem érzem, hanem szeretem. Na most, ha neked kik ezek a testvérek a közösségben, elkötelezés előtt egy kicsit lehet, hogy meg kell dolgokat még beszélgetni. Az, hát egy szép párszor még lelőttél, de figyelj, most az a lényeg, hogy én szeretnék megbocsájtani, vagy bocsánatot kérek, hogyha időnként bántottam. Még nem ennyire, nem ilyen súlyosan, na de nincs kizárva. De nem szeretném, hogy előforduljon, és gyere, beszéljük meg. És azt lehet mondani, hogy egyoldalú. Az újságok semmi nem ír
hogy a másik személy nagyon bocsánatot kért volna, vagy semmi. Nincs vízhang, nem tudjuk, hogy mi történt a szívébe. Állítólag elérzékenyül, nem számított erre, és attól eltekintve megtörtént, hiszem a János Pál részéről azt, amit ő tehetett. És azért mondom egy kicsit ezt a példát, hogy lehet, hogy időnként meríthetünk, hogy ebből, hogy hát azért engem nem lőttek le ennyire a közösségben, azért még élek. Persze okoztak fájdalmat, csalódtam, vagy nagyot csalódtam, vagy kiábrándultam belőlük az egészből, az egész Szent Pálból kiábrándulnátok, nem mondanám, az egész magvetősökből. Akkor így már nem kell kérdezni kiből. De hogy mit csinált utána? Én ezt nem kétlem, hogy nem ábrándulták ki, de mit csinálsz utána? Hogyan? Az elkötelezés arról is szól, hogy egy kicsit megragadod az irgalmasság szövetségét, és akkor próbálod rendezni, és akkor a kapcsolat minőségben előre halad. Mert új parancsot adott nekünk Jézus, és ez a közösségnek a megtartó ereje, hogy ő szeretett minket, mi is úgy szeressük egymást. És innen mindig meríthetünk. Jöhet a következő terület, de ezt inkább észreugorjuk át, mert nincs idő, de van. Hogy anyagi téren is, és materiálisan is fontos, hogy elköteleződjünk. Megint a hasonlattal élek, hogy mondtam, hogy ugye most már úgy megint divatos lett, hogy akkor összeköltözünk, de aztán te a tiédet, házat tiéd, az enyém a kocsi, minden, ahogy aztán még utónapon kelljen vitatkozni. Én nem akarok senkit megítélni, megszólni. De így nem lehet elkötelezni a közösségbe, hogy figyelj, ha lesz valami, akkor jövök, de hogy ha oda kell járulni, akkor az alkalomról lemaradnék, ha lehet. Mert igazából csak azt tudjuk, célokat úgy tudjuk megvalósítani, ha anyagilag is hozzájárulunk. És nem arra szeretnék kitérni, hogy mennyit és hogyan, hanem hogy nem tudod kikerülni. Próbálj szembenézni, hogy miért neked ezen a területen nehéz adni. Nagyon sokszor annak azt mondja, hát figyelj, hát ilyen kicsi nyugdíjból, 500 lejből, hát már Jóisten se várja, hogy még adjak a közösségbe is. Én mondom, nem is. Hát akkor meg minek kell adni? Csak azért, mert szereted a testvéreket, és szereted, hogy eljussunk valahova. És ahhoz dolgokat meg kell valósítani. Ja, vagy úgy. Erre nem gondoltam, egy kicsit gondolkozok még. De fontos, hogy gondolkozzon, hogy anyagiten is el akar köteleződni. És ne csak azt nézd, hogy de kapok-e valamit. Ugye nagyon sokan, ugye annak idején, mikor biztos, hogy itt is érintette az embereket, vagy sokakat, hogy Caritas, az egy jó hely volt, ahol pénzt lehet tenni az elején. Nem? Azt mondták, nekem is a rokonságomban vannak, akik 3 marhát elhajtottak szavátáról, elvitték a pénzt, és 2-szer ki is vehették volna. Hát, de azt mondták, nem, mert az túl kicsi. 24-szerese az lett volna jó, mert ugye 3-szor kapták volna már vissza. De aztán végig nem kaptak semmit. Sokat sérültünk anyagi szempontból, és lehet, hogy így gondolkozunk, hogy adunk valamit, de mit kapunk. De az elkötelezés nem arról szól, hogy mit kapok, hanem hogy igazából mit adok. És Isten nem tudod felülmúlni a nagy lelkűségben. Nem akarok semmi meggyőző szöveget mondani ezzel kapcsolatban. De fontosnak tartom azt, hogy ahol a te szíved, ott a kincsed is. Hogyha valójában a közösségben van a te szíved, akkor úgy gondolom, hogy fontos, hogy hozzájárul. Te lehetőséged szerint, ha jól értettem, akkor itt is nem attól függetlenül van, hanem hogy itt még nagyobb szabadságot adtak a testek. Annyira tisztelnek titeket, annyira szeretnek titeket, azt mondják, hogy te döntsd el. Akkor mondtam, hát az még rosszabb, bár mondták volna meg. 5 lej, vagy 50 lej, vagy 100, akkor tudom. Szabadságban. Tényleg miért fel is? Jó kedvel adjad. És úgy érzem, hogy Isten megáldja, és ezáltal előre viszi a közösség életét. Vagy ugye segítem a többieket lehetőségem szerint. Nem csak a másodikról beszéltem, most a közösségi hozzájárulásra. Hát erről konkrét példát mondanék. Azt hiszem, hogy 2 éve volt így össze. Az egyik testvérünk, akik megszorult, elég későre tudott fát beszerezni, központi fűtése van, és akkor szólt, hogy te, nem lenne egy kis időd, már hallottam, hogy kezd is, akkor na, hozzám is elért. Az elsőre így reagáltam én is. És akkor, hogy nem lenne egy kis időt, hát kéne egy kicsit segíteni valami fát hordani. Azért már úgy tanultam én is az emberekkel kapcsolatban, hogy mennyi az a kicsi. Hát 2-3 órát. Na, nézem a programomat, nincs semmi. Jó, oké, jövök. Elmentünk, aztán lett belőle 6 óra, aztán tényleg befejeztük. Másnapon izomlázam volt, hogy alig tudtam végezni a dolgomat, és eléggé nehéz volt így érzelmileg, nem nagyon támasztotta alá. Nem nagyon jött, hogy még menjek másnak segíteni. Úgyhogy a következő alkalommal, valaki megkérdezte, hogy nem akar, akkor 2-3-szor kellett
odafigyelek, hogy mit mond most az Úr, nem az érzésem azt mondták, hogy megint ezt akarod, hogy 6 órát dolgozzál, aztán másnap izomlázod legyen, ír. De utána kellett döntsek. Várjál, ez a testvér a közösséghez tartozik. Hát akkor szükségben van időd. Akkor most mi van? Hát kicsit kényelmes vagy, magaddal is dolgokat meg kell beszél. És akkor nagyon sokszor lehet, hogy azt mondod, te még kicsit meg kell gondoljam a dolgot, nem mondok nemet, de megnézem, ha tudok, és akkor utána válaszolok. Szembenézek avval, hogy mit vállalok be. Az én probléma az is volt, hogy nem néztem szembe vele. Most már tudom egy ilyen esetben, mit vállalok be, és akkor megmondom másnap testvérek, családban most akkor elmentem segíteni, tudjátok, hogy ki leszek dőve. Nem, lehet, hogy nincs nekem olyan kondíció, mint egyeseknek, de vagy tanulok belőle. Szóval nem azt keresem, hogy hogyan tudnék kibújni a dolgok alól. Nem ez a testvéri elköteleződés, hogy figyelj, hát itt sokan vannak, hát jön ő zavarba, miért jöjjek én zavarba, mi nem őt kérdezed meg. Van úgy, amikor valakit megkérdez, akkor nem azt mondja, hogy igen, vagy nem azt mondja, hogy itt még vannak mások, kérdezd meg őt. De ez nem elköteleződés. Ha igazából nem tudok, akkor fölvállom és bemondom, te sajnos nem tudok. De nem jelenti azt, hogy nem érdekel. Inkább legyél olyan az elkötelezésben, hogy mondjál nemet, de másnap ott vagy. Inkább legyél olyan, hogy azt mondja, hogy igen, és aztán mikor számít rád, akkor nem vagy ott. És lehetnek ez csak egy példa, ott bármilyen más segítségre szorulás, vagy testvérek is itt tapasztalják meg, hogy közösség vagyunk, vagy nem. Különféle áldozatok, akár ugye a szolgálatokban, időt is kell, nem csak anyagiakat, hanem materiálisan, de időt is kell oda szánni. És nagyon sokszor az embernek nincs kedve, nincs az érzések, azt mondja, fú, most megint ennyi időt szálljak a közbenjárásra, úgy érzések szerint nekem is. Lehet, hogy nem mondod. Nem, mikor Sziszi is mondta, hogy fú, menjek Váradra, oda-vissza, érzésekből nem jött. De akkor azt mondtam, hogy majd hívjál vissza hónap. Nem volt bennem semmi, igen, nem. Hát, Uram, te mit mondsz? Világosan mondta, hogy igen, na jó. Akkor imádkozom, hogy a vágy is érzésekben van a vágy. Az, ott volt, hogy szolgáljak, nehogy azt, hogy nem szívesen jövök szolgálni, csak hogy láttam, hogy akkor ez ugye milyen lemondással jár. Ugyanígy van minden szolgálaton, nektek is gondolom. És akkor az ember, mikor bevált, akkor már egész jól érzi magát, mert akkor egész már tudtam örülni az első perctől neki, hanem akkor na, ide is el kellett jönni. Fúj, meg azt nézem, hogy milyen sötét van. Minden keresem, hogy mi nem tetszik, értitek? De ha nem, akkor már rögtön tudtam venni az Isten létét. Meg jobban ezt magam, mint otthon. Akkor nem terhel a felelősség, mint otthon, lehet azért is annyira. Jobban is figyelek, hogy nehogy egy légy is le kell ütni a legyet, mert kit érdekel. Szóval anyagi téren, szóval ne hanyagoljuk ezt, ha itt kérdéseink vannak, bátorítanak, akkor nyugodtan kérdezzük meg. Te én ezt nem értem. Hogy van akkor ez, hogy van, hogy lehet kiszámolni ezt, hogy mennyivel kell a közösségnek? Vannak itt ilyen ügyes képletek. A Szentlélek megmutatja, csak mondom szabadságban, hogy ne rejtőzzünk el azok a kibúvókok mögé, és ne Isten akaratát teljesítsük. Isten arra hív meg, hogy egy közösségben elköteleződjünk. És a befejezésképpen ugye foglaljuk össze, a következő közösség az egy olyan hely, ahol nem azt kell nézzem, hogy mit kapok, hanem hogy, még mindig csak én mondom, de gondolkozzatok el jövő hetekben, hanem hogy mit adok. És ha szellemileg, lelkileg és testileg nyitott vagyok, még nem, ha úgy akarom, hogy ez megvárom egyszer, hogy tökéletes legyen ez a dolog, akkor sosem fogsz elkötelezni, házasságban sem kötelezik. Visszamegyek azokért, megvárom, hogy legyen meg minden, aztán tényleg úgy szeressem, hogy ott hűség, ne férjen, hogy hűtlenség, bocsánat, hogy hűség az legyen 100%-osan, de másikról is győződjek meg, az is úgy szeresse. Na, ilyen nem lesz. A közösségben még inkább annyifélék vagyunk, annyiféle befolyásolat vagyunk. De ha döntesz, és elkezded építeni, Isten még inkább akarja, hogy ez történjen. És hogyha elkezded azt, amit tudsz már beadni a közösségbe. Mert a mi életünk is ebből fagad, testvérek. Nem lennénk itt, nem lenne reménységünk, nem lenne teljes a mi életünk, hogyha Jézus gondolkozott volna. Hát azért a kereszt áldozat, most kicsit paródiázva mondom, de hát az elég nagy fájdalom, ki tudja, nem mindenki nem is fogadja el. Szent Pál közösségben is, na ott lesznek egy páran, vagy sokan, vagy mindenki, a magvetőben, aztán még kevesebben, ki tudja. Hát ez a megújulás is hol engem dicsőít, hol mást, hol önmagát. Szóval, hogyha így nézte volna, kezdtem kalkulálni, adjuk valami, Uram, valami, vagy meg ki is mondta, valami más módot. Hogy ez az első reakció. Úgyhogy lehet neked is a te reakciód ez. Jöhet a következő kép. De Isten lelkében, Szentlélekben, szellemben reagáld és hozd meg a döntést. Persze vállald fel,
hogy mivel jár. Nem azt mondom, hogy huny be a szemed, aztán nem számít. És azt szerint dönts, és hiszem, hogy a Szentlélek meg fog erősíteni. Tetszik neked az a rész, amikor olvasod a Szentírásban, ugye főleg húsvéti időszakban, vagy amikor elmékedsz a nagypénteki kísértésről, jött a lélek és megerősítette. Tetszik ez a rész? Nem tetszik. Nekem nagyon tetszik. Én hiszem, hogy téged is meg fog erősíteni, hogyha vívódsz, és akarod engedni, hogy segítsen. De ha nem, akkor már tudod a választ. És akkor kár bármiről beszélni. De hogyha keresed a szívedbe, hogy hogyan lehetne, és hogyan szeretnék, hogyan találnám meg a helyes utat az elkötelezésre, hiszem, hogy megtalálod, és a lélek meg fog erősíteni, és hogyha nem minden világos, akkor meg világosá teszi. Mert ebből fakad a mi identitásunk, és ebből meríthetünk erőt. És ez azt is jelenti, hogy időnként fájdalmas lesz az elkötelezésnek a következménye. Lehet, hogy időnként eszedbe jut, azért mondom most el, nekem könnyebb, mint a testvéreknek. Kellett nekem elköteleződni. Lehet még a házasságban is időnként, na, kellett nekem ennyi gyermek, ennyi probléma, úgy érzésekből. Nektek nem szokott? Úgy? De hogyan reagálod le? Minek engedsz teret? Attól függ. Nem, úgy is lehet, hogy hagyom az egészet, na, engem mit érdekel, megyek, vagy egy másik házasságba, azok majd, az jobb lesz az a nő, aztán a gyerekek tökéletesebbek lesznek. Azt lesz anyagi áldás? Nem tudom, én nem próbálgatom. Én inkább építem azt, amit elkezdtem, ha jól megy, ha nehézségek vannak, és úgy látom, hogy Isten folyamatosan megáld és megerősít. Mert ez az ő terve. Időnként lehet, hogy még abban is kételkeztek, hogy ebben a közösségben kellett én elköteleződjék. Nézzek, te mondtam, hogy jól megfőztetek a tavaly, azóta fizetem az 5-öt, mert nálunk úgy van. Hát mondom, figyelj, akkor vedd vissza, mondom, most a pénzt, ha te azért fizeted, mert mi meggyőztünk. Hát te nem döntöttél? Na jó, na csak vicceltel. Na mondom, jó, kösz. Én meg komolyan vettem. Na de hát tudunk már így viccelődni. És befejezésképpen pedig döntsél, hogy mit akarsz. Hogy neked legyen jó, vagy a közösségnek, a többieknek. Kérem a befejező részt. Isten a szívemre helyezte, hogy kicsit gondolkozzunk el azon, hogy miért nehéz elköteleződni, ugye a házasság szempontjából is, de most különösen a közösségben. És úgy foglalkozva vele, hogy mi az, amit még akar nekünk mondani, csak úgy véletlenszerűen elém került egy ilyen statisztika, ez különösen Magyarországon érvényes, hogy 50-55% között azon személyek száma, és főleg fiatal generációk gondolnak, nem tudnak elköteleződni, és kutatták, hogy miért. Világi emberek. És rájöttek egy nagyon mély dologra. És ma ezért szeretnék imádkozni, hogy ha közülünk vannak ilyenek, akkor ne legyenek áldozatok. Hogy a legtöbb ilyen embernek a nullától mondom, én ő 1 évet mondott, 1 éves kortól 7 éves korig egy nagyon bizonytalanságban élték meg az életüket. Vagy nem voltak szüleik. Ez teljesen lelkigondozói probléma, ők nem így nevezték, hanem hogy bizonytalan családból, hogy nem jó, ha kötődök. Nem jó, nem lehet tudni, hogy mit kapok egy pofot, visszaélnek, és ezt élt át, és annyira beidegződött az ő személyiségbe, sehol nem akar elköteleződni, nem hogy családban, nem hogy közösség. És mindenhol 1000 oka van a csalódás terén. És ezért szeretnék imádkozni, hogyha valakinek, gondolom, hogy nincs ilyen probléma, de mégis ezt Isten a szívemre. Bármilyen gyökere lenne, hogy a közösségbe elköteleződjön, vagy akármilyen más, egészségesen, akkor Isten gyógyítsa. Mert anélkül tényleg rájöttem, hogy ha ez a kimutatás, akkor lehet, hogy sokszor képtelenek vagyunk elkötelezni, vagy, ha el is köteleződnek, képtelenek kitartani. Olyanok, mint az árva gyerekek. Most nehogy valaki megsértődjön, de van nekem is 1-2 ilyen kapcsolatom. Különösen van egy ilyen Zorro nevezetű idézőjelbe tett fiunk, aki időnként szokott jönni hozzánk, most már egyre kevesebbet felnőtt, és időnként csak meglepődök azon, hogy csinál valamit, csak azt mondja, kész, nem csináltam. Pedig nagyon gyógyult ember. Mondom, hát vegyed már azt a kést, mindjárt hozok egy sapkát, úgy persze nem mondom ki, hogy hát most mi van? És nézzük, hogy a családban is, hogy mi történik vele. Csak addig, amíg eszünkbe jut, neki nincs meg az, ami nekünk megadatod. Neki nem volt ott az édesanyja, és az édesapja. Ez nagyon mi, azért mondom el. Azt mondja, semmi gond, hogy ez nem jó. Gyere, csináljuk végig ketten. És utána mindig elmondja, hogy nem is tudja, hogy miért vágtad azt a kést, vagy miért lett ideges. Nem tudja. De sokat gyógyult már azáltal, azt mondtuk, hogy gyere, csináljuk végig. Talán milyen sikerélménye volt, hogy végig csinálta.
És most írja át kicsit a gyerekvált, hogy mi is figyeljünk oda az elköteleződésbe, hogy én ezt nem akarom végigcsinálni. Már eleve frusztrált vagyok. Én már tudom, mi fog történni. De miért? Tényleg ezt tapasztaltad a te életedbe, és ebből kifolyólag ítélkezel már a testvéreken? Akár az egyházban ezt tapasztaltad? Vagy adsz egy lehetőséget, és azt mondod, te itt elindulok, majd az Úr vezet, és meglátom, hogy hol, mennyire kell majd tovább lépnem. Nem egy életre kötözött, csak egy időre. Amíg Isten ide hív. Akkor nem, akkor majd tovább engedelmeskedsz Isten hívására. Most ezért szeretnék imádkozni. Úgy gondolom, sokszor ilyen mélységesen lehetnek gyökerek, amiért nem tudunk elköteleződni. Mennyi Atyám, kérek, hogy Te áldj meg most minket. Tedd rá, Uram, a Te kezedet azokra a területekre, ahol talán bizonytalanságot, csalódást éltünk át, különösen gyerekkorunkban is, és ezért félünk egymástól, félünk elköteleződni, félünk talán az anyagiakat megosztani, mert sokszor azt tapasztaltuk, hogy visszaéltek vele, vagy hogy nem kaptunk szeretetet helyébe, nyitottunk valaki felé, azt hittük, hogy szeretni fog, és sérülést kaptunk, fájdalmakat, keserűséget. Kérek, hogy érints meg, Uram, ezeket, és adj bátorságot nekünk, gyógyulás, hogy merjünk nyitani egymás felé. És köszönöm, Uram, hogy lehetőséget adsz ezen keresztül is a gyógyulásra. Hogy el tudjunk köteleződni egymás felé, a Te hívásodba. Hiszen Te hívtál ide, Uram, ebben a közösségben. Akkor hiszem, hogy akarsz is valamit velünk egyenként, de még inkább együtt. És köszönöm, hogy hát amikor jelen vagy, Uram, akkor kinyilatkoztatod magad, és még inkább tudunk gyógyulni. Testvérek keresztül elfogadjuk azt, hogy szerethetők vagyunk, elfogadhatóak vagyunk. Még ha nem is tudunk mindent végigcsinálni sokszor, vagy nem tudunk szentlélekben reagálni, meg tudunk bocsájtani, meg ki tudunk engesztelődni, Uram. Kérek most ebben a csendben, jöjj és érints meg azokat a területeket, Uram, különösen, ahol már nagyon mélyen csalódtunk, akár az egyházban, akár a szeretteinkben. És kérek, Te adj szabadságot, Uram, hogy tényleg megtaláljuk az igazi okokat, hogy mi választ el, Uram, a közösségben elköteleződéstől. Hiszen neked jó terved van, Uram, minden közösséggel, ahol Te jelen vagy. És a Szent Pál közösség, és hiszem, Uram, hogy tovább akarod őket vezetni, és nem azt nézed, amit nem jól csináltak, vagy ami hiányos, hanem azt nézed, Uram, amit oda tesznek elédbe, Te azt megáldod. Életet hozol bele, és az élet kinyom, az élet az minden más területet áthat, és minden más területen megszünteti az élettelenséget, a sötétséget. Az, hogy terjen, Uram, a közösségben a világosság, az egymás iránti elköteleződés, és amikor elfogy, Uram, az erő, akkor valóban merítsenek, Uram, abból a szeretetből, amit Te tanúsítottál kereszten, egyenként mindegyikünkért. És ilyen szeretettel szeressük egymást, Uram, amikor már nincsenek érzéseink, vagy nem támaszak alá. Amen. Köszönöm a figyelmet. Sziszi elmondja a többit, aztán mondtam, hogy nem szólok bele a közösségi dolgokban, nem ismerem annyira. Köszönjük szépen Bécinek.